Lakhatási válság van, az most már mindenki számára nyilvánvaló, tényleg egyre többen érzik a saját bőrükön. És a lakásmenettel most arra akarjuk felhívni a figyelmet, hogy egyébként még a létező rendszer keretei között is egészen sok mindent lehetne csinálni azért, hogy jobb legyen a helyzet. Én is folyamatosan olyan problémákba ütközöm, hogy vagy nagyon magas a lakbér, ugye a piaci alapon magánbérlemény által bérelt lakások. Teljesen más lakhatási struktúra kellene, mint ez, ami most van, ami alapvetően a magántulajdonon és az eladósodáson alapul, és amiben, hogyha nem fér bele valaki, akkor gyakorlatilag nincsen semmilyen hosszú távon kiszámítható vagy stabil megoldás a lakhatására. És nem jelentenek be, ugye nincs lakcímem, vagy nem oda szól a lakcímem, ahol egyébként lakom, így például nem tudom igénybe venni azokat az akár egészségügyi, akár más szolgáltatásokat, amik a lakcímem szerint járnának. Ön szerint milyen intézkedésekre lenne szükség ahhoz, hogy megszűnjön vagy csökkenjen a lakásszegénység? Újra kéne rendezni a magyar embereknek a havi jövedelmi szintjüket, hogy ne közmunkára legyenek rákényszerítve, hanem a megfelelő munkáért, a megfelelő bért is megkapják, és ne legyen lakhatáshoz kötve például a munkavállalás, amely az egyik legnagyobb probléma, ugye akinek nincsen állandó bejelentett lakása, az nem tud munkát vállalni, ami az egyik alapvető feltétel ahhoz, hogy megéljen. És ezek az emberek általában egyre lejjebb csúsznak, a végén nem marad más nekik, mint a szociális ellátórendszerek, a különböző kerületi önkormányzatoknál, vagy pedig az utca. A város mindenki 7. lakásmenete hamarosan indul! Kapodjátok meg a táblákat és vigyétek magatokkal! Hiába segíti a társadalom egyénei és szervezetei, civilek a hajléktalanokat, hogyha nincsen lakhatási program, ami által ki fognak tudni menni az önálló lakhatásba. Szociális bérlakás! Rengeteg egyáltalán lakáspolitikára volna szükség, egyáltalán arra volna szükség, hogy az emberhez méltó lakhatás alapvető jog legyen az EU karta alapján. Az, hogy egyre több szociális bérlakás legyen a rászorultaknak, az, hogy ne a középosztály felső rétege és a gazdagok kapják a lakhatási támogatást az államtól. Ez most jelen pillanatban 2016-ban 82%-át a nem rászorulók és 18%-át a rászorulók kapták. Óriási összegről van szó, ugye, mint például a csók, amihez egy szegény ember nem juthat hozzá. Másfajta elosztást kell érvényesíteni a költségvetésben, hogy a lemaradóknak olyan emberi jogokat tudjunk biztosítani, ami azt hiszem a 21. században nem kérdés. De valaki ezt megkérdőjelezi, akkor vegye kézbe a Bibliát és gondolkozzon el ebben a keresztény Magyarországban. Szociális bérlakás! Üres lakás pazarlás! Szociális bérlakás! Üres lakás pazarlás! Lakhatás, bezaklatás! Szociális bérlakás! Minden 5. magyar háztartásnak nehézséget okoz az, hogy kifizesse a rezsi költségeket, a hitel törlesztő részletét, vagy a bérleti díjat a lakására. És ez ellen lehetne tenni, tehát hogy volt például a fővárosban is egy rezsitámogatási rendszer, ami most már nincsen, volt országos lakásfenntartási támogatás, ami szintén megszüntettek 2015-ben, és azt gondoljuk, hogy ezek elsősorban politikai kérdések, tehát nem igaz, hogy nincsen pénz. Az idei költségvetésben 200 milliárd forint van lakhatási célú kiadásokra, de azoknak a nagy része olyan tételekre megy, ami végső soron a középosztály lakhatását, a tehetősebbek lakhatását fogja támogatni. És akit nem tud támogatni a családja, az nem biztos, hogy el tud menni egy albérletbe, vagy akár a családalapításkor saját lakásról elég kevesen álmodhatnak ma Magyarországon.
például a szociális bérlakásrendszer újragondolása és visszaállítása, újrafelépítése, valamint a jogi szabályozása az albérleteknek, és az albérlet áraknak is, hogy mint például az elmúlt 5 évben a duplájára nőttek, ez ne lehessen az egekig még emelkedő. Az, hogy hosszú távon kiszámítható, megfizethető lakhatásunk legyen, az tényleg mindenkinek az érdeke, és egyszerűen minden másnak az alapfeltétele igazából, ha belegondolsz, hogy hogyan tudsz dolgozni, hogyan lehet családod, hogyan tudod tervezni az életedet. Egyszerűen mindennek ez az alapja. Mindenkinek legyen jobb a lakhatás